Nyergében a Csömöri Lovasklub színeiben 97 kerek másodperc alatt teljesítette az akadályokkal és gólyakapukkal és lábiugrással tartított pályát, és Balázs Falvi Nagy Judit gratulál a versenyzőnek, ő nyújtja át a kupát és a szakmai elismerés, a kék szalagot. Maga is kiváló lovas volt korábban, versenyzett, ő a mi házigazdánk és a főszervező. Gratulálunk! Második helyen végzett a versenyben Parancs nevű Lován Jámbor Attila, GAK Kht. Lovasa, 110 pillanat, itt valami tévedés van. Majd ezt mindjárt kilapizáljuk, mert lehet, hogy Monori Anita lesz a második, nem Jámbor Attila, mert valóban Jámbor Attila 107,27%-kal végzett, viszont 4 hibapont, 4, ezt kérjük majd mindjárt átnézni. Kis türelmet. Akkor elnézést, én a szóban itt a 111 helyett 14-11-et értettem, tehát Jámbor Attila, tehát elnézést kérünk a lovastól, tehát Jámbor Attila a második, mégiscsak ő a második, Parancs nyergében, tehát kérjük, akkor lovagoljon előre, és elnézést kérünk a lovastól, csak nem szerettünk volna esetleg, hogy itt felcserélődjön a... Gratulálunk, és Balázs Falvi Nagy Judit adja át a piros szalagot, jogos, tehát nem akartam